Üdvözlöm Önöket, ez a Hírháttér a Mosonmagyaróvár Televízióban. 3 nagyszerű színész palánta érkezett ide hozzánk a stúdióba. Kis Gergő, Novic Liza és Csepregi Bence. Reméljük, hogy ez könnyű beszélgetés lesz, bár nehéznek ígérkezik. Apropója, mondanám, hogy óriási apropója van már, de még igazából nincsen, hiszen egy fordulón vagyunk túl. Tehát az az apropó, hogy mindhárman az Ars Longa stúdiónak a tagjai, színész növendékei, és hát arra tették fel most nem tudom, a piros érmét, hogy színészek lesznek. Ez egy mindenféleképpen különleges történet, és hát arra kellene most itt rávilágítanunk, hogy mi újság az első forduló után, hiszen ha jól tudom, akkor túl vagytok mindnyájan, és mindjárt sikerrel vettétek a színész felvételiket. Borzasztó nehéz folyamat ez, aki benne van, az bármennyire is tudhatja, hogy ez tényleg egy dicsőség már most. Szóval ki hogy élte meg az első fordulót, mindhárman 3 felé mentetek. Gergő, Kaposvár, ugye az volt az első történet. Neked hogy sikerült, mivel élted meg? Ugye azért veled kezdjük, mert aztán a többiek, hogy annyit mesélnek, hogy neked már nem lesz időd elmondani a végén, úgyhogy most Bencével meg Lizába folytjuk a szót. Szóval, hogy élted meg ezt a felvételit? Én is üdvözlöm a kedves nézőket, imádtam. Én Budapesten kezdtem az első fordulót, ott nem jártam sajnos sikerrel, majd pár napra rámentem el Kaposvárra, ott pedig hát igen, tovább jutottam szerencsére az első fordulón. Én nagyon élveztem, mert... Mit kell csinálnod? Egy repertoárt kellett összeállítani mindkét helyre. Ez nekem 15 versből állt, 6 monológból és 5 dalból. Viszont Kaposvárra csak népdalokat kértek, tehát oda még ment 5 népdal. És hát ezekből kérdezgetnek. Itt takra, csettintés, váltsál, és így volt? Sikerült? Igen. Mi volt a különbség a kettő között? Más volt-e az élmény a pesti meg a kaposvári történet között? Nem. Instruáltak is mind a két helyen, azt is egyből ott meg kell csinálni, hát gondolkozási idő nagyon nincsen egyébként. Bence, a te történeted milyen volt az első kanyarban? Hát én pont fordítva mentem, mint a Gagó. 1 héttel korábban én először mentem Kaposvárra, és ott nem jártam sikerrel, majd rá 2 napra Pestre, ahol viszont tovább jutottam. Ugye te prózai szakra jelentkezel? A prózai szakra jelentkeztünk mindannyian, ha jól tudom. Igen. És én tovább is jutottam a prózás témán. Egyébként nem volt nagy különbség a 2 hely között, tehát mindenhol meglepően kedvesek voltak az emberek, és instruáltak minket, meg tőlem Pesten például nagyon-nagyon sok mindent kérdeztek, tehát ugye oda 15 vers a minimum, és tőlem 7 vagy 8 végighallgattak, tehát hogy nagyon kíváncsiak voltak rá, hála égnek, úgyhogy jó élmény volt egyébként. Lizát hagytuk a végére, különleges kapcsolatunk okán. Egészen különleges volt a te felvételid, mert ha jól tudom, hogy itt sem az eredeti megcélzott osztályban jártál sikerrel, hanem egy kicsit más irányból közelítették meg a te habitusodat. Mi volt ez? Ugye én is, mint a fiúk, hozzájuk hasonlóan a prózai színművész szakra jelentkeztem, és nekem ugye nagyon érdekes volt ez a nap, mert én is tök jónak éreztem magam, meg így a produkciómat is. Azt gondoltam, hogy hát most szerintem tovább jutok, és akkor nem olvasták fel a nevemet, és ezen így kicsit elkeseredtem, hogy hát akkor nekem ez most megint nem sikerült, mert ugye én másodszorra, ugye tavaly sem sikerült tovább jutnom, viszont utána rá 1,5 órára kaptam az e-mailt, hogy viszont a Héber specializáción tovább jutottam a második fordulóba. Az mit jelent, hogy Héber specializáció? Ugye ez most egy teljesen újonnan induló osztály lesz, ahol ugye főként a történelmi hátterét ugye inkább a Héber zsidó színháznak fogjuk tanulni, illetve itt majd héber nyelven is kell tanulni a hallgatóknak. Gondolkodtál azon egy percig is, hogy vállalod ezt a kihívást, vagy elengeded, és fókuszálsz mondjuk jövőre is a másikra? Nem, én úgy voltam vele, hogy a sors akarta így, hogy akkor nem a prózán jutottam tovább, hanem itt most, és akkor ez ugyanúgy egy nagy lehetőség, úgyhogy... Úgy előzetesen van bármi fogalmad a héber kultúráról, meg
Hát az egyetemen, amikor még a Budapesti Gazdasági Egyetemre jártam, ott azért így tanultunk ilyesmiket. Nem teljesen idegen. Nem teljesen idegen. Na, ez egy út felese. Hogyan tovább? Kire mi vár most itt a közeljövőben? Amit valószínűleg csak a szeptemberben tudunk majd meg, mert nem lesz többet hírháttér a nyáron. Fiúk, lányok, hogyan megyünk tovább? Hát nekem a második rosta Kaposváron az június vége, tehát az június 25-től kezdődik. Viszont itt úgy néz ki, hogy amíg Budapesten mind a 3 rosta külön-külön alkalom, addig Kaposváron megvárják a budapesti eredményeket, és a másodikat meg a harmadikat már egybe tartják. Tehát, hogy úgy néz ki, beköltözök 6 napra, és 3 nap után kiderül, hogy én még maradok-e 3-at. Vannak ilyen valóságsorok is, úgyhogy csak nem a szavazáson múlik, hanem a teljesen. Hát igen. Ugye? Liza? Nálam úgy néz ki a második forduló, nekem majd június 11-én lesz a második forduló, és hát lényegében a második forduló 2 fordulós, mert délelőtt ugye a korábban leadott repertoárt kell ismét előadni, onnan fognak szemezgetni, és hogyha tetszett a produkcióm, akkor délután van a második forduló második fordulója. Ott megadott dialógusok alapján kell majd jeleneteket készíteni, és hogyha szintén tetszett a produkció, akkor a következő 2 napban folytatódik igazából a harmadik forduló. Bence? Én még nem tudom a pontos időpontját a második fordulónak. Nem is kell mondani jó, pontosan. Hát ugye ezzel szivatnak, mert azt viszont tudom, hogy június 1 és 5-e között lesz, tehát ez 100%, ami ugye 1 hét. Valamikor egyszer csak majd kapom a héten remélhetőleg az e-mailt, hogy akkor most melyik napon. Nekem úgy fog kinézni, hogy lesz egy ilyen közös tánc-mozgásgyakorlat, egy ilyen 40 perces, és utána egy közös beéneklés után megint a korábban leadott repertoárból fognak szemezgetni. Letudtuk a lényegét a beszélgetésnek, és most jön a sokkal fontosabb része. Ki miért akar színész lenni? Ez érdekes kérdés, mert amikor egyszer tőlem ezt megkérdezte egy színész, hogy mégis miért szeretnék erre a pályára lépni, én mondtam, hogy hát én adni szeretnék az embereknek ezzel a dologgal, és mondta, hogy hát akkor menj papnak. De én még mindig tartom magam ehhez, hogyha valaki ezt tényleg professzionálisan csinálja, akkor ez szem előtt tud maradni, és nem csak a belefásult munka marad meg ebből, meg hát persze az alkotás, ami nagyon fontos. Liza? Én azt gondolom, ugyanezt mondhatom el, mint a Gergő, hogy szeretnék én is hatni, alkotni, meg hát mégiscsak szerintem aki színész azért a középpontba, a központba lenni valamilyen szinten, úgyhogy én nagyon szeretek a színpadon állni, és ott lenni, és az egész létemet a színpadon elképzelni. Úgyhogy én emiatt. Mindig az utolsó válaszolnak a legnehezebb, amikor mesélni kell, és hát ez kicsit így lehet, hogy önzőnek fog tűnni a többiekhez képest, de én magamért szeretnék színész lenni. Tehát én rettenetesen élvezek karaktereket megformálni, történetekben elmélyülni, és belebújni egy szerepbe, és játszani. Nagyon jó nyilván a színpadon lenni, meg minden, és hogyha ezzel elindítunk valamilyen gondolatot egy nézőben, akkor az csodálatos, de számomra nem ez az elsődleges. Nyilván ez még biztosan de hát az alkotás tulajdonképpen. De az alkotás lényeg, igen. És azt nem tudom, tudjátok-e, hogy milyen unikális helyzetben vagytok ebben a kisvárosban, hogy Major Tamás, Ócser Zita, meg ez a stúdió, meg ez a 100 éves hagyománya, ami van itt az amatőr színjátszásnak, már olyan neveket termelt, mint Pásztor Ádám, Brass Bence, Rújder Vivien, és akkor most is itt álltok a lehetőség előtt, szóval, hogy gondoltátok-e volna, hogy erre ilyen lehetőségetek lesz itt egyáltalán? Szoktatok erre gondolni, hogy ez nem mindenhol van így? Én azt gondolom, hogy nagyon hálásak lehetünk ugye Tamásnak is, Zitának is, azért a sok munkáért, amit belénk fektettek, belénk tettek időben, mindenben, tehát hogy nagyon alázatosak voltak akkor, amikor minket tanítottak akár táncolni, mozogni, ugye az Zita, Tamás pedig énekelni, akkor ugyanúgy a színpadon való mozgás, beszéd, minden, tehát hogy
mi igazából lényegében nagyon sokat köszönhetünk nekik. Éreztétek ezeknek az előnyét a felvételikor? Tehát, hogy Abszolút, igen, Abszolút. igen. benne vagytok. Na, és akkor mi van, hogyha nem sikerül? Ki adja föl legelőször az álmait, vagy föladjátok-e az álmaitokat? Nem, ezt nem lehet feladni. Nincs olyan opció, hogy nem sikerül. Ez nagyon jó. Látunk-e benneteket valamikor színpadon legközelebb, itt a helyi színház szerető közönség javára? Legközelebb június 11-én a Nyugdíjas Egyetem diplomaosztóján lesz lehetőségünk fellépni. Valaki akkor felvételizik közületek. Én. De akkor Úgyhogy a én Lizával nem biztos leszek nem, itt. de a Liza fiúk, nélkül, de a fiúk itt lesznek. Igen. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Az Arszlonga ifjú színészei felvételiznek a nagy egyetemekre, ennek kapcsán beszélgettünk az utánpótlással, mert hogy játszótársak is vagyunk, ha úgy tetszik. Ennek kapcsán volt vendégem Kis Gergő, Novic Liza és Csepregi Bence. Sok sikert kívánok nektek, kéz- és lábtörést, hogy szokták mondani ebben a szakmában. Ne köszönjétek meg, önöknek viszont megköszönöm azt, hogy bennünket választottak. Keresenek social media felületeinken, viszontlátásra, viszonthallásra.